ezen a második rendhagyó óránkon, ahol a mai napon a szülőket, az édesanyákat szeretnénk köszönteni. Ezekben a napokban a gyerekek és a felnőttek is virágcsokokkal sietnek haza a szülői házba, hogy megköszöntsék az édesanyákat, a nagymamákat. Talán szavakkal nehéz kifejezni azt a hálát, amit érzünk, és ez az egyetlen nap kevés is erre, hiszen a 365 napon minden nap hálát adhatnánk nektek. Mi mégis ezt a mai napot választottuk ki, és fogadjátok nagyon nagy szeretettel kicsi műsorunkat. Édesanyám, drága édesanyám, aki mindig gondot fizet rá. Megköszönhető most tenéket a munkát, drága verítéket. Édesanyám, mondd el nekem, milyen voltam kiskoromban, mint nekem születtem? A sabban kutyologtam, benned döntem nagyra, neked is együtt voltam mindig veled. Édesanyám, mesélj nekem, milyen voltam kisbabának, télen kopasz volt a fejem, örültem a nagymamának, sokat aludtam és ettem, mire felcseperedtem. Édesanyja, mondd el nekem, hogy próbáltam elindulni, fogtátok volna a kezem, s én nem hagytam hozzá nyúlni, magam próbálkoztam volna, azért estem mindig orra. Édesanyja, mondd el nekem, gondoltad, hogy ilyen leszek? Ugye jó, hogy nagyot nőttem és egyedül boldog legyek? Felöltözöm, fogad mosok, látod, milyen ügyes vagyok? Édesanyja, mondd el nekem, majd ha felnőtt lesz belőlem, és születik kisgyermekem, ő is megkérdezi tőlem, milyen volt, amikor álltam, cuniztam, vagy sírdogáltam. Édesanyja, beszélj róla, mondj el minden jót és szépet, mintha csak egy nap történt volna. Nézegessünk régi képet, az egészben az a legjobb, hogy téged ismered. Én rájöttem, hogy miért szerettél az életem elején. Anyu, csak 200 ipolyát találtam, hogy csókot adjak, köszöntselek, addig vártam. Anyu, boldog vagyok nagyon, és szívből kívánom, hogy mindig vidámé, szép fiatal, nekem a legjobb anyu ezen a világon. Májusi vasárnap virágokat szedtem. Édesanyukámnak kezére vettem. Májusi vasárnap megígérem, traktor szófogadó lesznek, ezután harangszol. Májusi vasárnap mezei virágok, kedves anyukámnak minden jót kívánok. Néked álmodom, anyu, a napnak sugárát, legtavaszi szélben az aranyszínű ruhát. Néked álmodom az égbolt gyöngyeit, mint fölge tündérek a tócska könnyeit. Elhozom néked, anyu, a hulló csillagot, zsendülő mezőköl az édes illatot. Elhozok én onnan méhecskét virágot, és megálmodom néked az egész világot. Anyuka, ma ismét verekedtem, s a legjobb ruhám kissé elszakadt. A tűt és a cérnát már megkerestem, de nem találom sehol a lyukat. Kérlek, hűsd be a cérnát, mint máskor, és most kicsikét se haragudj rám. Ezen túl jó leszek. Állíthatom reggeltől estig, 2-től tartig. Csupa jó leszek. Ezen túl a füleimet mindig megmosom. Rendbe rakom a ruhám, tiszták lesznek a körmeim. Köszönöm szépen mindenkinek. Azt teszem, csak ami szép és jó, ha már jó leszek. Nem verekszem, nem húzom meg a lányok haját, semmit sem teszek, amit nem szabad. A legeslegjobb gyerek én leszek, ha majd nagy leszek, mert ezt a sok jóságot észben tartani azért nem tudja egy ilyen kisgyerek. Amíg így voltam, mindjárt után. Fatira fújjágon tett, takartál, anyám, te tanítottál be a legelső szóra, óvkán mindig rossz volt, amíg ottál jóra. Ecésztél, neveltél, fáradoztál eltem, mikor beteg voltam, villasztottál éven. Lázas homokomat kezed frissítette, de ma, mikor fáztam az ivankós időben, két mellett tenyered védett mellített. Ha te simogattál, már nem is volt hideg, te mindig erős voltál, én mindig a gyenge, ha csak
voltál örömömben, velem voltál bajban, velem voltál, ha sírtam, velem, ha kacagtam. Meséltél és meséltél, igazakat szépen, kívánom, hogy a mesét sose érjen véget. Mit adtam én cserébe? Te azt sose kérted, de talán a két szemem elárulta minket. Édes, kedves nagyanyókám, anyák napja van, olyan jó, hogy anyukámnak is van édesanyja. Reggel, mikor felébredtem, az jutott eszembe, anyák napján legyen virág mind a két kezembe. Egyik csokrot neked szedtem odakünn a réten, te is sokat fáradoztál, évek óta értem. Kimostad a ruhácskámat, fésülted a hajamat, jóságodat felsorolni kevés lenne ez a nap. Köszönöm, hogy olyan sokat fáradoztál értem, és hogy az én jó anyámat felnevelted nékem. Nincs a gyermeknek olyan erős fára, míg az anyja őt karjaiba zárja. Nincs őrzőbb angyal az édesanyánál, éberebb csillag sincs a szeme sugaránál. Nincs annyi áldás, amennyi sok lenne, amennyit az anya meg ne érdemelne. Hogyha virág lennék, ölelnék jó illattal, hogyha madár lennék, dicsérnélek zengő dallal. Hogyha mennybolt lennék, aranynappal, ezüstoldal, beragyognám életedet csillagokkal. Virág vagyok, ékes, piros, színű, gyöngyel rózsaár. Madár vagyok, fényes, dajcütyülő, csőfrigócskán. Aranynappal, ezüstoldal, beragyogom életedet csillagokkal. Színes ceruzával rajzoltam egy képet, anyám napján reggel, édesanyám néked. Ledajzolt én egy aranyos madárra aranyos tollakat. Elkészült a madár, nem mozdul a szállni, pedig hatolja a vállalja szállni. Eldalol a csöndben, tenyéked egy dalban, amit anyák napján mondani akartam.